Sok szeretettel üdvözlök mindenkit a mai videóban. A mai videóban alvásparalízisről fogok beszélni egy kicsit. A saját élményeimről és amit tudok róla. Nos, az alvásparalízis az, mikor az agyad hamarabb felkel, mint a tested, és ezáltal nem tudsz mozogni, beszélni. Jobb esetben nem tudsz beszélni. Vagyis illetve rosszabb esetben, de na, mindegy. Hát ilyenkor megjelenhetnek árnyalakok, emberek, démonok, bármik. Elmesélném a saját alvásparalízis történetem. Az úgy kezdődött, hogy aludtam, felkeltem, és annyit láttam, hogy nyitva az ajtó. Holott az ajtónak nyilván zárva kellett volna lenni. És annyit látok, hogy így kb. Ilyen 2,5 méter magas árnyember ott állt az ajtóba. Annyi szerencsém volt, hogy tudtam, hogy mi ez, meg tudtam, hogy mit kell ilyenkor csinálni. Hát igazából nem kell oda nézni, és kész. Hát igazából ennyit mondanék erről. Ha bárkinek bármilyen kérdése van, vagy valami, szívesen meghallgatom, csak írjátok le akkor a kommentbe. Na, köszönöm a figyelmet, sziasztok!